Hello! Nézzük is meg lépésről lépésre, hogyan tudsz profi ajánlatot készíteni, vágjunk is bele. Szó van, hogyan készül egy profi árajánlat percek alatt? Mutatom is! Az első és legfontosabb lépés a felkészülés, vagyis a vevő adatainak rögzítése. Oké, jobb fent katt a profilikonra, és ott választ ki a beállítások menüpontot. Most görges le a címeim részhez, és ott nyomj rá az új plusz gombra. A lényeg tehát ez a pofon egyszerű 3 kattintásos folyamat, ezzel indulunk. Válaszd ki, hogy a vevőt cég vagy magánszemély, aztán töltsd is ki az adatait. És most jön a második fázis, rakjuk is össze magát az ajánlatot. Keresd meg a terméket, és kattints az ajánlatra gombra. Felugrik majd egy ablak. Itt add meg a mennyiséget és persze a végső eladási árat a vevődnek. Minden stimmel? Szuper, akkor a rögzít gombbal már mentheted is a tételt. Látod? Meg is jelent egy új ikon a fejlészben. Ide kattintva tudod véglegesíteni. Rendben, jöhet a harmadik, egyben utolsó fázis, a véglegesítés és a kezelés. Itt már csak ki kell választanod a vevő címét és beállítani egy döntési határidőt. A mentett ajánlataidat egyébként a profilmenü ajánlataim pontjában találod meg. Ezen az oldalon láthatod az összes ajánlatodat, amiből még nem lett rendelés. Tök jó, nem? És most jön a legjobb rész. Csináljunk az ajánlatból rendelést. Pofon egyszerű lesz. Nyisd meg a jóváhagyott ajánlatot, és csak kattints a mindet kosárba gombra. A rendszer mindent kitölt automatikusan, neked csak ellenőrizned kell a vevő adatait. Végül válassz egy szállítási módot, és ha kell, adj meg egy megjegyzést. És kész is vagyunk, most már te is profi ajánlatokat készíthetsz. Sok sikert!